Üdvözlök mindenkit, ez a Tolvai kerületük Nógrád megye, és ez a legelső videónk a csatornánkon, ezáltal új Tolvai kerületű tagok is vagyunk. Ez a csatorna különböző videókról is fog szólni, legelső sorban olyanokról, hogy oda megyünk véletlenszerű emberekhez az utcán, gyanús alakokhoz, és megkérdezzük, hogy nem érdekli őket, ellopott kerékpár, ellopott laptop, ellopott telefon, ilyesmik. És várhatóak még a véletlenszerű videók, a vlogok, edzős videók, amit általában lehet csak egyre fog felvenni, mert talán az nem fog ez. Meglátjuk, hogy jön-e. Ez a kettő, mi vlogon gondolkoztunk még, meg edzős videókon. Utána majd eldől még, hogy miket csinálunk még, az majd idővel el fog dőlni. Pontosan. Ez, amit terveztünk. Igazából Nógrád megyében több városban is fogunk, vagy több faluban is fogunk gyanús alakokat keresni. Széchenyi, Pásztó, Igen, Balassagyarmat, kisebb faluk. Balassagyarmaton eléggé nagy reményt fűzök hozzá, hogy ott elég sok orgazda lesz. Szegényebb város, és ott több ilyen gyanús alak is lesz, akik orgazdák igazából. Később meg tervezünk rendes bicikliket szerezni, meg nyomkövetőket. Hát, igen, rendes biciklit, GPS nyomkövetőhöz. Hát a rendes bicikli az... Nem fogunk több $10,000 biciklit venni, eurós biciklit venni. Kezd belé lesz egy ilyen 40 000-es, 20 000-es. Igazából mindent ellopnak, amit látnak, ugye. Hát ebben a nyomkövető lesz a nehéz dolog, mivel ugye hát 5G van, egyre vastagabbak a akkumulátorok, nyomkövetők, minden. Hát 10 éve, jó, nagyon kicsik voltak, de hát most már csak szerzik valahonnan. Hát csak szerzik, de most már a technika az inkább visszafele megy, nem előre, mint a telefonokban vagy a számítógépekben. Úgyhogy igen, ezek várhatóak. Köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok!